Tisztelt hallgatóság! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, dr. Szabó Tibor, nyelvész professzor vagyok. Előadásom témája a mai magyar nyelvhasználat. A rohanó világunkban az igényes megjelenés mellett a kifinomult, szellemes beszédstílus fontos tényező lehet az érvényesülésnél. Szemléltető példaként engedjék meg, hogy bemutassam Zoltánt. Jó estét, szeretettel üdvözlöm. Csumika köcsön. Fontos megjegyeznem, hogy az évszázadok során a lingvisztika... Anyád hogy van? Nos, gondolom, tudja, miért hívtam meg? Vágom. Akkor talán kezdjük. Hogyan mondja ön, mondjuk, jó napot kívánok? Csácsumi cső. Viszontlátásra? Csőcsumi csá. Hogy mondja azt, hogy rendben van? Sűreg. És azt, hogy köszönöm? Sűreg. Na de akkor mit mond arra bizonyos vízimadárra? Kacsa, sűreg. Bumafebbe. Érted, apám? Ne az ábra. Igen. Jó. Ismerkedés, hölgyem. Volna kedve velem ebédelni? Jó a segget, kövopper. Haladjunk tovább. Hogy van, öreg barátom? 1000 éve nem láttalak. Mi van, baromarcú? És vajon ezt hogy mondja? Edward király, angol király léptet fakólován. Edward? Király? English? Sűreg? Lépte? Köcsön? Képbe vagy? Igen. Na akkor menjünk tovább. Ég a napmelegtől a kopárszék sarja, tikkat szöcske nyájak legelésznek rajta. Sunshine Beach, tücsök, köcsön. Nos, vajon hogy áll a világirodalomban? Micsoda? Hamlet? Abból csak a 2-t láttam. Tiszta 8 egész. Van egy csákó, akinek a mobilján megjelenik egy OP logó, meg egy SMS, hogy a faterja földobta a pacskát, mert nem szállított időre, érted? Köcsög. Azt akkor csákó berühel a muterjára, mert odahívja a kéróra a zsarukat, érted? Közben a csákónak van ilyen jó kis bevállalós gádzsi, az berépázza, de a zsernyákok elviszik, és jön a íz, és kiszabadítja a csákot, az meg fogja és beégeti a zsarukat, majd egyiket megböki egy ilyen pillangóval, az meg ottan pislog, mint a hal a szatyorba, érted? És akkor aztán elmennek a Fradi pályára balhézni, azt a csákot tök tipa lesz, mert verekedés közben kitör a fotballmeccs, érted? És akkor érted, mi van? Nehogy már a kapufa rúgja az Orbán Viktor, érted? De hát ez nem is a Hamlet. Beszóltál? Parancsol? Ne játsszál, köcsög, tényleg ne játsszál. Egyszer ütöttem mellé, azóta kék az ég. Mondja, mit képzel maga? Maga műveletlen senkiházi. Azt se tudja, hogy mi a Toldi folytatása. Tordi Géza, na, köcsög, na. Ne szóljál már be nekem, mert aztán paráztatsz, köcsög, érted? Teszed itt a fejedet, azt hiszed, hogy te vagy itt a professzor, meg a üzletember vagyok, azt én élek jobban, érted? Melyek is, mert vár a business dogman. Tisztelt hallgatóság! Önök Zoltánt hallották, aki egy hülye köcsög.